Dragi gledalci, dobrodošli. Sa nama je Laslo Torockaj, predsjednik Mi Hazang ili Naša domovina Mađarske parlamentarne stranke. Mr. Torockaj, thanks for being our guest, and we are really glad that you hosted us here in your home town of Aštolom. In a recent interview with Tucker Carlson, Vladimir Putin remarked on the situation in Transcarpathia, stating that Hungarians who live there want their historical homeland back. As a prominent figure in Hungarian politics and as a member of parliament, could you elaborate on the current situation concerning the Hungarian minority in Transcarpathia? 150 000 magyar élt Kárpátalján még a háború kirobbanása előtt, és ma én azt gondolom, hogy néhány tízezren maradtak ott Kárpátalján, és ők is leginkább idősek, ugyanis vagy elmenekültek a magyarok, vagy nagyon sok magyar a háborúban a fronton harcol, és egyre többen vannak, akik meg is haltak már a háborúban. És ez azt jelenti, hogy a háború következtében, illetve a kijevi kormány elnyomása miatt, akár hogyha tovább folytatódik ez a helyzet és ez az elnyomás Kárpátalján, akkor a magyarság teljesen eltűnhet Kárpátaljáról. There is also the issue with the forced conscriptions of... One second, please. There is also the issue with the forced conscription of Hungarians into Ukrainian army. Igen, tehát az a helyzet, hogy nekünk konkrétan volt olyan esetünk, tehát volt konkrétan olyan megkeresés a Mi Hazánk felé, amikor kárpátaljai magyar férfiak és fiatalok kértek minket arra, hogy segítsünk őket kiszabadítani az ukrán hadseregből, mert ők nem akartak harcolni, nem akartak a frontra menni egy olyan háborúba, amihez a magyaroknak semmi köze. How do you view these comments of Putin in the context of Hungarian relations with both Ukraine and Russia? What steps you believe should be taken to address the desires and the rights of Hungarian community there? Tehát először is akkor, amikor Ukrajna mint független állam létrejött, ugye az 1991-es referendumnak köszönhető, és ez a népszavazás, ez nem csak azt mondta ki, hogy hol legyenek Ukrajna határai, és hogy létrejöjjön mint független állam, hanem azt is kimondta, hogy Kárpátaljának autonómiát kell kapnia, és ezt az autonómiát a mai napig a kijevi kormány teljesen illegálisan nem valósítja meg. Ez elfogadhatatlan, tehát az az első és legfontosabb, hogy Kárpátalja kapja meg ezt az autonómiát. Recently you and the members of your party have received threats from the Ukrainian extremists. Folyamatosan kapjuk ezeket a fenyegetéseket. Már egy évvel ezelőtt rendőrségi feljelentést tettünk, de akkor csak a megfigyelésünkről volt szó, tehát elküldték ukránok azt, hogy mikor, merre járunk. Az elmúlt hónapokban azonban konkrét terror fenyegetéseket kaptunk ukrán terroristáktól, akik most már videót is elküldtek, ahol símaszkban vagy ilyen maszkban vannak, és a Mi Hazánk mozgalom parlamenti frakciójának minden tagja megkapta ezt a terror fenyegetést. Ez arról szól, hogy meg fognak minket ölni, föl fognak minket robbantani. Tehát mondhatom azt, hogy terrorista fenyegetéseket kapunk folyamatosan Ukrajnából. French President Emmanuel Macron has reiterated the possibility of deploying French troops into Ukraine. Are we on the brink of the World War III? Hát sajnos nagyon úgy néz ki, hogy a harmadik világháborúhoz soha nem voltunk olyan közel, mint jelenleg, és ez egy teljesen elmebeteg, őrült politika, amit Macron is képvisel, és hát az Európai Unió más hozzá hasonló vezetői képviselnek, ők mindannyian bizonyos globalista pénzügyi köröket képviselnek, akik a harmadik világháború felé tolják egész Európát. Will the idea of the European Union to transition to the war economy change the way the EU operates? Igen, hát az látható, hogy azok, akik jelenleg az Európai Uniót vezetik, azoknak tényleg elment a maradék esze is, és most már bejelentik hivatalosan ezek a globalista politikusok, hogy át kell állítani az európai gazdaságot egy ilyen hadi gazdaságra. Ez ugye ennek a világháborús készülődésnek az egyik jele. Ez egy teljesen őrült gondolat, ami nyilván tönkreteheti Európát, tehát nincs más
választásunk, csak az, hogy el kell zavarnunk ezeket a politikusokat. Considering the recent contraction of the German economy by 0.3% in 2023, alongside the acknowledgements in Western media that EU sanctions against Russia might not be yielding the intended result, can these developments be seen as an indication that EU countries are perhaps deliberately destroying their own economic stability through these sanctions? Teljesen nyilvánvaló, hogy az Oroszország ellenes szankciók ezek nem működnek, és az is nyilvánvaló, hogy hamarabb fogják elpusztítani Európát ezek a szankciók, mint Oroszországot. És azt se felejtsük el, hogy ennek a történetnek a kezdetén volt egy nagyon szimbolikus esemény, és ez az északi áramlat felrobbantása volt, ami egy terror cselekmény volt. Akkor azt ígérte Ursula von der Leyen és az Európai Unió más vezetői, hogy szigorú nyomozás lesz. Hát már akkor elmondtam, hogy biztos vagyok benne, hogy nem találják meg az igazi elkövetőket. Természetesen Brüsszel azóta sem jelentette be, hogy kik az igazi felelősei ennek a robbantásnak. Tehát nyilvánvalóan itt az volt a gazdasági cél, ami egyértelműen Amerikának kedvez, hogy a németországi technológiát, tőkét elvágják a nagy orosz erőforrásoktól, hatalmas területektől. Ez egyelőre úgy tűnik, hogy sikeres akció volt, és ez nyilván gazdaságilag, ahogy mondtam, tönkre teheti Európát. Látható az is, hogy nem csak Németországban, hanem Európa más országaiban is a gazdasági fejlődés az elmarad a korábbiaktól, és ennek nyilvánvalóan lesznek politikai következményei. In a wake of the Voice of Europe affair, where your political allies in various countries have faced the accusation of being the Russian agents, there is a growing conversation about the nature and timing of these allegations. Given the proximity of the upcoming EU elections, how do you view these accusations? Teljesen egyértelműen ez egy amerikai globalista beavatkozási kísérlet az európai választási kampányba. Meg kell nézni, hogy az a cseh lap, amely kirobbantotta ezt az egész ügyet, annak kik a finanszírozói. És ezek között a finanszírozók között látjuk a Konrad Adenauer alapítványt és más ilyen jól ismert globalista liberális alapítványokat, vagy például az amerikai külügyminisztériumot. Ez az ő céljuk, hogy megakadályozzák azoknak az európai pártoknak a megerősödését, amelyek ellenzik Ukrajna további finanszírozását, felfegyverzését, vagy akár a katonai beavatkozást Ukrajnában. Given the effort in fostering new alliances among the nationalist parties among the Europe, there is anticipation of the forming of the new group within the EU Parliament that reflects these emerging alliances. Kifejezetten ez a célom, nekem személy szerint is, tehát egy olyan új európai szövetséget létrehozni, amely reagál ezekre a tragikus eseményekre. Mi nem akarunk harmadik világháborút, nem akarunk amerikai gyarmattá válni, nem akarunk európai Egyesült Államokat, mi független, szuverén európai nemzetek szövetségét szeretnénk, és ezen dolgozunk, és az előbb említett globalista beavatkozás a kampányban az pontosan arról szól, hogy meg akarják akadályozni ezt a szövetséget, amit bolgár barátaimmal, német vagy éppen holland barátainkkal építünk, ezt akarják most szétverni, mert ez az új szövetség ez megakadályozná azt, hogy az Európai Unió az egy ilyen gyarmattá váljon. As a key figure in Hungarian politics and someone who has been advocating for strong border security policies, how do you assess the current situation at Hungarian border fence? 2014-ben, 2015-ben a magyar-szerb határon felállítandó határkerítés az én ötletem volt, és nagyon örültem, amikor a magyar kormány ezt a kerítést megépítette, de sajnos ez sem tudta megállítani a tömeges migrációt, márpedig mi nagyon határozottan képviseljük azt, hogy ez az illegális migráció, meg úgy egyáltalán mindenféle tömeges migráció, az bűncselekmény, és veszélyt jelent az európai államokra, veszélyt jelent az európai nemzetekre. Hát ezt a fajta migrációt, ezt meg kell állítani, és úgy kell kezelni, mint egy bűncselekményt. Sajnos az elmúlt években a magyar kormány részben brüsszeli nyomás miatt nem tudta ellátni ennek a kerítésnek és a határnak a védelmét, ezért folyamatosan özönlöttek a
migránsok Európába. Jelenleg a helyzet azért jobb, mert a magyar-szerb határ szerbiai oldalán a szerb hatóságok elkezdtek jól dolgozni, és ennek most nagyon örülünk. Mondhatom azt, hogy 10 év után az elmúlt hetek, az elmúlt hónapok az első néhány hónap, amikor nyugalom van. Recently, Hungary has implemented what the Western media have termed one of the strictest immigration laws in EU. This move comes at a time when many European countries are grappling with significant labor shortages. Do you believe that mass immigration is an inevitable solution to address the workforce needs of EU countries? Mi semmilyen bevándorlást nem támogatunk, ugyanis mi óriási értéknek tartjuk a nemzeti értéket, tehát azt gondoljuk, hogy meg kell maradnia a magyar, a szerb, a lengyel vagy éppen a német nemzetnek Európában, és nyilvánvalóan minden ilyen tömeges bevándorlás az veszélyt jelent a nemzeteinkre, és eltűnik ez a sokszínű Európa, hogyha ezt folytatják, tehát a gazdasági szerkezetváltásra van szükség, a gazdaságot kell megváltoztatni, hogyha nincs elég helyi munkaerő, akkor nem kell gyárat építeni. Azért ne épüljön gyár, hogy bevándorlókat hozzanak oda, akik aztán ott fognak dolgozni, ezzel veszélyt jelentve a mi országainkra, vagy megváltoztatva a nemzeti arculatát az országainknak. With the announcement that BYD, one of the world leading electric vehicle manufacturers from China, is set to open a first electric vehicle production factory in Hungary, it is clear that Hungary's cooperation with China is yielding substantial investments and technological advancements. How do you view the growing partnership between Hungary and China? Magyarországnak mind a nyugattal és mind pedig a kelettel jó gazdasági kapcsolatokat kell ápolnia, és nem vagyunk hajlandóak elfogadni azt az utasítást, ami nyugatról jön, akár Amerikából, akár Brüsszelből, hogy Magyarországnak kizárólag a nyugattal szabad üzletelnie. Mivel a nyugattal már mondhatom azt, hogy tökéletesek a gazdasági kapcsolataink, értelemszerűen jelenleg a keleti gazdasági kapcsolatok fejlesztése zajlik, és mi ezt alapvetően jónak tartjuk, és Kínával is egyenlő feltételekkel jó gazdasági kapcsolatokra kell törekedni. Például az új Selyemút projekt az jó lehet, azt mi tudjuk támogatni, ezen belül a Budapest és mondjuk a belgrádi vasútvonal fejlesztését is, kivéve akkor, hogyha korrupció van ebben az ügyben, mert Magyarországon a korrupció megjelent, körül a beruházás körül is, nyilván azt a részét nem tudjuk támogatni, és mondjuk az új Selyemútat is úgy tudjuk támogatni, hogyha nem csak Kína felől jön az áru, hanem innen is tudunk valamit vinni Kínába. Annyiban bonyolítja a helyzetet mindaz, amit elmondtam, hogy míg mondjuk egy autógyár az lehet támogatandó, tehát például a magyar kormány akkumulátorgyár nagyhatalom elképzelése, az a kizárólag a németországi multinacionális cégek, a Magyarországon jelenlévő BMW vagy a Mercedes érdekeit szolgálja, és nem a magyar emberek érdekeit. Ezzel például nem tudunk egyetérteni. Could you share the main reasons behind your criticism of Orbán's policy towards Israel? Jelenleg Magyarország és az Orbán kormány maradt Izrael egyik legutolsó szövetségese a gázai hadművelet kapcsán, azért az mindenképpen intőjel, amikor az amerikai egyébként zsidó származású külügyminiszter is megpróbálja Netanyahut visszafogni, mert az már teljesen kontraproduktív még Izrael számára is, amit jelenleg a gázai övezetben csinál. 10-15 ezer gázai gyermek meggyilkolása, az semmiféleképpen nem lehet terrorizmus elleni harc. A terrorizmus minden fajtáját mi azonnal elutasítottuk, jöjjön az palesztin oldalról vagy izraeli oldalról, legyen az állami terrorizmus, vagy legyen az magánszemélyek által elkövetett terrorista cselekmény, mi minden ilyen civilek elleni támadást el szoktunk ítélni. Ez volt az egyik oka annak, hogy kritizáljuk és nem támogatjuk a magyar kormány politikáját. A másik oka az pedig jól felfogott érdekek, politikai vagy gazdasági érdekek szempontjából sem érthető az Orbán kormány álláspontja. Nem értjük, hogy milyen gazdasági előnyöket remélnek ettől a feltétel nélküli Izrael barátságtól, miközben azt látjuk, hogy mondjuk az öbölmenti országokkal remek gazdasági kapcsolatokat alakíthatnak ki Magyarország.
vagy bármilyen európai ország, sokkal több lehetőséget látunk ezeknél az országoknál, de ezeket a gazdasági kapcsolatokat is elveszítheti az Orbán kormány, ami teljesen kritikátlanul szemléli azt, amit Izrael tesz. As we conclude our interview, I would like to touch upon the subject of Panturanism and ideology. It was As we conclude our interview, I would like to touch upon the topic of Panturanism, an ideology that was part of one of your former political parties' platform. How do you perceive the significance and the place of Panturanism and Panturkism in the context of Hungarian national identity today? Ez egy rendkívül bonyolult kérdés a magyarok számára, hiszen vita övezi a magyar őstörténetet, hiszen van olyan magyar álláspont, amely azt mondja, hogy a Kárpát-medencében vagy Kárpát-medencéből indult a magyarság, de hát azért az uralkodó álláspont az valahol Kelet-Európában, a mai Oroszország területére helyezi a magyarok őshazáját, és a magyarok ott finnugor népek és türk népek között éltek, tehát nyilvánvalóan rengeteg kapcsolódási pont van a nyelvünk, az örökségünk szempontjából, akár finnugor népekkel, akár a török népekkel, és ez egy igen fontos és népszerű elképzelés Magyarországon. Van egy Kurultáj nevű rendezvény, ahol sok tízezer vagy akár több százezer magyar, nemzetérzelmű magyar hagyományőrző összejön, és számunkra ez egy fontos őstörténeti kérdés, de én soha nem szeretnék ennek aktuál politikai megvilágítást adni, hiszen teljesen más az aktuál politika, és teljesen más maga az őstörténet. Thanks for being part of the interview. Thank you. Hvala lepo. Hvala.